Könnyítse meg a kerti munkát a Rival RMR 61 CRD fűnyíró traktorral. Ez a rendkívül kompakt és könnyen manőverezhető gép ideális választás közepes méretű kertekhez, ahol a hatékonyság és a kényelem egyaránt fontos. Szállítása a képen látható dobozban történik, súlya 130 kg. Kicsomagolása és összeszerelése viszonylag egyszerű, nem kíván nagy szakértelmet. Kezelése nem bonyolult, kulccsal vagy berántással egyaránt indítható. Automata sebességváltóval rendelkezik. 3-1-ben fűgyűjtőkosár, vagy oldalsó kidobás, vagy mulcsolás. A filmen a fűgyűjtőkosár egyszerű ürítése látható. Kompakt kialakítás, kényelmes munkavégzés, megbízható teljesítmény. További információ a TRG honlapján található.